Itt van már velünk sütő Izag, gasztroblogger, aki a Halloween szellemében, amit látom, valamilyen töltött paprikát fog készíteni, amiből már nagyon kreatívan ilyen kis igen, én már paprika lámpásokat csináltam. Kifolyik a trutyi. Nem fog kifolyni, de nagyon-nagyon finom töltelékkel fogjuk megtölteni. Nyugodtan közben Anettot indítsuk el a kreativitás mezején, és tanítsatok. Igen, vagy mosolygós, vagy ijeszgetős, bármilyen formát ki lehet ebből a paprikából faradni. És nyugodtan tedd le ide, Anett, vigyázz a kezedre, inkább tedd le, és akkor így a vágódeszkán, hogyha levágod a megoldom én így. Szuper. Ilyet a tapasztalatáciáját, megoldom így, ne szóljál már be. Hát és ki kell szedni a belsejét, a magot, az ereket. Sumezg. Egy picit, azt a minden. Van. Igen. Azt akár nyugodtan kézzel nem is. Nem egyenletes. Látjátok, hogy így kellett volna? Most már. És egy nagyon finom chili con carne, babos, gerslis, hántoltárpás töltelékkel fogjuk megtölteni, tehát picit csípős lesz, picit paradicsomos, babos, úgyhogy szerintem akkor kezdjük is el kezdjük a töltelének a készítését. De faragjál valami nyugodtan, hogy szemmelt orrot. Kibeleztem. Ez a beszéd. A hagymát már kész van nála, mindenki vigyázzon. Szóval, amit látom ott a hántolt, jobbá, hagymával kezdünk. Kicsit meg fogjuk dinsztelni. Ezután tesszük bele majd a vörös babot. Ez egy sima konzerv, vagy egyébként már nyilván könnyű konyhában használni, hiszen ez már egy főtt bab. És fűszerezzük és bele fogjuk tenni a főtt gerzslit. A gerzsli egyébként egy mostanában... Ez babpüré, vagy egész babos? Ez egész bab. Ez egész babos bab, igen, egész bab, ilyen vörös vese bab. És visszatérve a gerzslire, ez egy eléggé elfeledett gabona, viszont nagyon-nagyon egészséges az idegrendszernek, nagyon-nagyon jó. Tegyél bele bőven, megeszem az elég egész tálat. Az emésztésnek és egyébként ez a szívnek is nagyon jó. Kezdel adni nyugodtan a gerzslit. Majd ne csodálkozzatok a adás végére, elfogy, de csak az Oscar miatt. Elég nehezen fő meg egyébként a gerzsli, úgyhogy érdemes forró vízben egy 2 óra hosszán át áztatni, miután szűrőben, folyóvízben lemosattuk. Így van, így van. Ugyanúgy, mint a kínálat, azt is meg kell mosnunk. Így van, és forró vízben áztatjuk 1-2 órán át, és akkor utána főzzük meg, szerintem egy 30-40 perc alatt az simán megfő. Nagyon jó rá, közben Danettot is kommentálom, hogy hihetetlen nagy. Igen, nagyon ügyel. Hát senki nem csinált ezt ilyen jól, mint én. Csak tudod, mi a probléma egyébként, ezt én is elrontottam. Hogy fejjel lefelé csinálod. De gondoltam, hogy szólod, de olyan jól nézel ki. Így fogjuk megtölteni, de semmi baj, mert a háromból egyet én is ugyanígy elrontottam. Nőkből vagytok, nem csodálsz. Ennek kalapja lesz, Iza. Hát így lesz a kalapja. Igen. De ettől függetlenül még mindig fejjel lefelé van. Nézd csak. Látod? Mert a töltéléket nem lefordítod. Akkor így lesz. De imádom, hogy próbálja megmagyarázni. Semmi gond, mert én is ugyanígy az egyiket. Figyelj, nehogy azt gondolod, hogy én ezt nem oldom meg egy pillanat alatt. Most figyelj. Alulra kerül a száj. Nem, fogat csinálok a szeméből. Nagyon ez a veszély. Látod ezt a kreativitást? Nem hiába műsorvezető. Megoldjuk. Ez a hajma dinsztelődik, teszünk bele fűszereket. Nagyon szeretem a füstölt paprikát. Ezt megillatolod, milyen? Persze. Isteni füstölt paprika. Ezt fogjuk beletenni. Egy kis chili con carne fűszer keveréket ebben igazából fokhagyma van, van egy kis római kömény, az plusz ízt ad, sűrített paradicsomot teszek még bele, és egy kicsit tiszta só. Engem elvesztettetek, amúgy beszélgessetek nyugodtan. De tök jó elhagyodik. Mikor adjuk hozzá a gerzslit? A hajma megdinsztelődik, ezután én hozzáadom a fűszereket, a babot, és utána a gerzslit. A legvégén. Ezt már akkor azért, mert ezt már megfőztem, és igazából tehát így össze kell főzni az egészet, és valamilyen szinten lefőzni a vizet róla. Iza, még találkozni fogunk, meghagyunk, hogy addig főzzél.